A várandóság időszaka különleges változásokat hoz a női szervezetben, amelyek a szájüreg egészségére is hatással lehetnek. Most azt járjuk körbe, hogy mire érdemes figyelni ebben az időszakban. Kell bármit változtatni a szájápolási rutinon a terhesség és a szoptatás alatt? Igen, ajánlott. Ilyenkor érdemesebb puhább sörtejű fogkefére cserélni a fogkefénket az íny védelme érdekében. Érdemesebb alkoholmentes szájvizet használni, és fogkémből pedig olyat, aminek fluorid tartalma van. Ezen kívül mire érdemes odafigyelni? Az első trimeszterben a rosszuléteket hányás kísérheti, és ezután érdemes 30 percet várni, és ezután fogat mosni. Miért kell egyébként várni? Mi történik ilyenkor a szájüregben? Ilyenkor egy savas környezet keletkezik a szájüregben, amire a fogkrém károsan hat, és érdemes ezt az időt kivárni. Na és mi a helyzet a szájvízzel? A szájvízből mindenképp érdemes alkoholmenteset választani a kismamáknak, fogkrémből pedig mindenképp olyat ajánlunk, aminek fluorid tartalma van. Egyébként a gyakorló kismamaként milyen változásokat hoztál meg a szájápolási rutinodban? Hát kismamaként ugye gyakrabban fogyasztottam cukros ételeket, italokat, ezáltal gyakrabban is kellett fogat mosnom, és érdemes volt szájvizet is használni, többet fogsejmezni, és esetleg fogköztisztító kefét is használni. Volt olyan készítmény, olyan fogkrém vagy szájvíz, amit korábban nagyon szerettél, és most meg el kellett engedni, mert valami olyan anyagot tartalmazott, vagy olyan íze volt, amit úgy érezted, hogy nem jó neked sem, és a kisbabának sem? A klorhexidint tartalmazó szájvizeket, azokat általában maximum csak fogkőeltávolítás után ajánlott használni, a várandós kismamáknak folyamatosan nem. És a fogkrémekkel ott mi a helyzet? Ott mindent tudtál ugyanúgy használni, és folyamatosan most is tudsz használni, vagy valami változtatni kellett egy picit? Érdemesebb nagyobb fluorid tartalmú fogkrémeket használni, és ilyenkor a fluoridmenteseket elkerülni.